Nagy tisztelettel köszöntünk mindenkit a Haldorádó 2023 évben forgalomba kerülő újdonságait bemutató filmünkben. Egy igazán mozgalmas és izgalmas évet tudhatunk most is magunk mögött, nem szeretünk tétlenkedni, lételemünk, hogy csináljunk valamit, de olyat, aminek van is értelme. Több mint 40 év horgászmúlttal a hátam mögött, talán furcsa lesz mindaz, amit mondok, de 100%-ban igaz. Soha annyi hasznos tapasztalatra nem tettem még szert, főként a nagypontyhorgászatban, mint 2022-ben. Nem voltam rest, és helybe mentem Európa legjobb pontyfogóihoz, hogy tőlük tanulhassak. De a többi kollégám és teszthorgászunk is a méhecskék szorgalmával gyűjtötte az információkat és a hasznos tapasztalatokat. Évről évre egyre hatékonyabban végezzük a dolgunkat, és egy percig sem kételkedek afelől, hogy a következő percekben olyan újdonságokat tudunk bemutatni a Haldorádó termékeket kedvelő és használó horgászoknak, amelyek akár életük legszebb fogásaihoz segítheti hozzá őket. Mielőtt belekezdenénk az új termékek részletes bemutatásába, engedjétek meg, hogy egy újabb nagyszerű versenyeredményről számoljak be, amely nem más, mint a második Freestyle Method világbajnokságon elért újabb óriási magyar siker. Ezen a versenyen a csapat irányításában volt oroszlán részünk. Polyák Csaba kapitány és Döme Gábor másodkapitány mellett jó magam, csapatvezetőként próbáltam a tudásom és tapasztalatom átadva a csapatot segíteni, amelyet, mint ez a fantasztikus eredmény is mutat, sikerült. Így már mindketten háromszoros világbajnokként üdvözölhetünk titeket. Egy rövid történelmi visszatekintéssel kezdeném a termékbemutatóink sorát. Bizonyára sokan emlékeznek rá, hanem akkor pedig elmondom, hogy 2008 tavaszán indult útjára a Haldorádó, mint önálló márka, és képzeljétek el, hogy akkor, ugye ez már több mint 15 éve történt, akkor 4 különböző termékkel indult a termékpalettánk, 4 különböző fajta etetőanyaggal, a pelettes feketével, a ponty pirossal, a ponty sárgával és az Amur Lamur nevű etetőanyagokkal, és ezek közül bármilyen hihetetlen, mind a mai napig 3 megtalálható a palettánkon. Isteni csoda, hogy ezeket az eredetőanyagokat mind a mai napig keresik és megvásárolják a horgászok, holott elég csak abba belegondolni, hogy az elmúlt 15 évben milyen forradalmi változáson ment át főként a fényes pontyhorgászat. A használt eszközök, a kiegészítők, a csalik, az eredetőanyagok drasztikusan átalakultak, megváltoztak, de ez a 3 kaja mind a mai napig megállja a helyét. Az időutazást folytatva hadd meséljek azokról a büszkeségeinkről, amelyek nem mások, mint az előttem található csalik. Ezek közül az első, az 13 évvel ezelőtt jelent meg, oldódó süllyedő pellet néven, majd a későbbiek folyamán megjelent a legendás fluo oldódó lebegő, és ezek közül is a legkedveltebb az édes ananász ízesítésű változat, amely később azért került át a Legend családba, mert tényleg egy legendás csali. Volt egy álmom, volt egy vágyam, amelyet sikerült teljesíteni 10 év alatt. A világ 5 különböző földrészén, ahol tulajdonképpen ponty él, mert szerencsére a ponty a világ minden táján megtalálható, sikerült ezzel a csalival fognom pontyokat. Tehát tudtam fogni Európa nagyon sok vízterületén, tudtam vele fogni Afrika különböző vízterületein ezzel a csalival pontyokat. Tudtam vele fogni Amerika vadvizein hatalmas és gyönyörű pontyokat. Eljutottam ezzel Ázsiába, egészen pontosan Japánba, majd végül Ausztráliában is tudtam ezzel a csalival nem hétköznapi halakat fogni. 2021-től ez a termékcsalád jelentős mértékben átalakult, kibővült, és megkapta a Legend Pellet nevet, amelyre a múltja, fogóssága és eredményei alapján úgy gondolom, hogy joggal szolgált rá. Gyakorta kérdezik tőlem azt, hogy ha esetleg egyetlen egy csalit vihetnék magammal a világ bármely pontjára, hogyha pontyhorgászatra készülök, melyik lenne az? Hát nem kérdés, hogy ez nem más, mint a Legend Pellet Wafter édes ananász. A csomagolás is látványosan megújult, amely tükrözi a termék rangját és minőségét, és létrehoztunk 3 különböző csoportot, hogy minden szituációra tudjunk jó alternatívát kínálni. Van ezek között süllyedő és egyben oldódó csali, amit Legend Pellet Sinkingnek nevezünk.
következő csoport a mérsékelt felhajtóerővel rendelkező, enyhén lebegő, de ugyanakkor szintén oldódó csali, amit Legend Pellet Wafternak nevezünk. És itt van a sor végén a Legend Pellet Pop-Up, amely nem oldódik, de egy nagy felhajtóerővel rendelkező lebegő csali. A csapat két új, elég látványos és markáns ízesítésű csalival bővül. Az egyik a Spicy Krill, amely egy nagyon intenzív ízű, fűszeres és csípős, ugyanakkor a megjelenése is elég feltűnő, hiszen két különböző barna és narancssárga színt kombináltunk egy csaliba. Míg a másik az pedig a Kiwi, amely egy rendkívül intenzív, gyümölcsös, édesízű és flósárga és zöld színezetű csali. Ez az ízesítés egyébként a Haladorado 2023 évi vezér aromája, amely több különböző termékben köszön majd vissza. Azt gondolom, hogy az eddigi sikeres aromák mellett, amely mondjuk kezdődött az eperrel, majd folytatódott az ananásszal, most nagyon népszerű a mangó, szóval E3 már korábban ismert és fogós, pontyos aroma mellett sikerült találnunk egy olyan negyedik aromát, amely nem más, mint a kiwi, amely felveheti ezekkel a versenyt. Sőt, meggyőződésem, hogy a nagy nyomásnak kitett pontyos tavakon, ahol ezeket az aromákat már kiismerték a halak, egy olyan új fogós alternatívát tudunk kínálni, amely bizonyos szituációkban mindent visz. ...2022-ben kerültek forgalomba a Legend Max Jam aromák, amelyek tökéletesen passzolnak a csalik ízesítéséhez, aromáihoz. Ezek között is megjelenik a két új ízesítés, a Spicy Krill és a Kiwi. Ez az aroma kiválóan használható csalik ízesítésére is, annyira sűrű, hogy megtapad annak a felületén, amelyről szépen lassan oldódik le. De kiválóan használható megtöltött metódkosarak ízesítésére is, és végül, de utolsó sorban, mivel PVA barát, ezért PVA rudacskák ízesítésénél is használhatjuk. E termékek sikeres fogadtatása után elérkezett az ideje annak, hogy a rendszert tovább bővítsük, tökéletesen ezekhez passzoló etetőanyagokkal. Illetve nem titkolt célunk, hogy az utóbbi időben ugye a jelentős mértékben kibővült Haladorado termékpalettát szeretnénk még átláthatóbbá és rendszerezettebbé tenni. Nagyon sokan fordulnak hozzánk, hogyha mondjuk megvesznek például egy ilyen Legend csalit, akkor ez milyen aromát és milyen etetőanyagot ajánlunk. Mostantól ez már nem kérdés, hiszen megtalálható a családban az azonos ízesítésű csali, aroma és etetőanyag is. 10 különböző fajta etetőanyag található itt most előttem, pont annyi, mint amennyi csali és aroma. Viszont ebből a 10 különböző fajtából 6 az már a Haladorado termékpalettáján megtalálható volt, olyan legendás és fogós etetőanyagok, amelyek joggal kerülhettek bele ezekbe a tasakokba. De mindig lehet egy kicsit jobbá és fogósabbá tenni minden keveréket, így törekedtünk arra, hogy ezek az etetőanyagok új Legend etetőanyag változatai a mai modern kor igényeinek is maximálisan megfeleljenek. Megmutatom azt a 6 etetőanyagot, amely már korábban a kínálatunkban elérhető volt, és 2023-tól a Legend etetőanyagok között lesz megtalálható. Itt van elsőként az édesananász, amely ilyen csomagolásban volt, és ebbe került. A következő a brutális máj. A ponty piros etetőanyag vörös démon néven megy majd tovább, hogy passzoljon a csalikhoz és aromához. Egy újabb kedvelt és fogós kaja, a csilis tintahal. Az örök klasszikus mézes pálinka is bekerült ebbe a családba. A hatodik pedig a Spicy Krill. És van itt 4 új etetőanyag, a tüzes ponty, a fokhagymás hal, a csoki narancs és a kiwi. Na most nagyon fontos kihangsúlyozni, hogy ezen etetőanyagok mindegyike totál más, tehát teljesen más összetevőket, teljesen más alkotóelemeket tartalmaznak, de most ezek részletes felsorolására és kielemzésére
ez a film is kevés lenne, úgyhogy ezeket a termék leíróiban, adatlapjain megtaláljátok. Immár 4 éve annak, hogy útjára indítottuk a Tornado termékcsaládot, akkor mindössze a Tornado Wafter csali család alkotta ezt a szériát. Ezeket a csalikat nagyon sokáig teszteltük, nagyon sokáig próbáltuk, így aztán már megjelenésének időpontjában biztosak voltunk benne, hogy sok halat lehet velük fogni. Azonban más kérdés ez, és más az, hogy mennyire fogadják bizalmukba a horgászok ezeket az innovációkat. Nos, mivel sokan kipróbálták és szép halakat köszönhettek neki, ezért tulajdonképpen már a megjelenésének évében a Tornado mindent vitt. Az elégedett horgászoktól kapott nagyon sok pozitív visszajelzés felbátorított minket, hogy érdemes ezen az úton tovább menni, és tovább szélesíteni ezt a csali kínálatot. A tovább lépésben nagy segítségünkre volt, hogy konkrét elképzelések, konkrét javaslatok érkeztek a horgászok felől. Így aztán évről évre próbáltuk a vásárlóigényeknek megfelelően bővíteni a repertoárt, így lett a Tornado Method, amely kifejezetten a finomszerelékes metód horgászok számára készített csali, de a céltudatos nagyhalhorgászokra is gondoltunk, és a Tornado Pop-Up XL, valamint a Tornado Maxi nyújtott segítséget számukra, hogy megfoghassák akár életük halát is. A Tornado csalik pozitív tulajdonságait felhasználva elkészítettük ezek etetőanyag és aroma változatait is. Így már majdnem komplett lett a rendszer, azonban ettől az évtől immár mikropellet formájában is elérhetők ezek a fogós termékek. Na de mitől különlegesek ezek a mikropelletek? Nos, nem árulok el azzal nagy titkot, hogy a mai modern metodos pontyhorgászat elképzelhetetlen mikropelletek felhasználása nélkül. Ezek egy része már megtalálható volt a Tornado Method etetőanyagokba, egy ilyen kis zacskó formájában került abba bele, mert az etetőanyag bekeverése után tudott a horgász hozzátenni a keverékhez. Akik már használták a Tornado Method etetőanyagot, azok megtapasztalhatták, hogy egy ilyen kis zacskónyi színes pellet is milyen jótékony formában befolyásolja a horgászat végkimenetelét. Ennek oka, hogy ezeknek a színes szemcséknek az elfogyasztását követően a pontyok már keresik ezeket az élénk falatokat, így könnyebben veszik fel azt a színes csalit is, ami mellett a mi horgunk van. A Tornado Method mixek megjelenését követően nagyon sok megkeresést kaptunk azzal kapcsolatban, hogy szeretnék a horgászok önmagában megvásárolni ezeket a színes pelletszemeket. Azonban mi ezt nagyon sokszor próbáltuk önmagában használni, és nem értük el vele azt a hatást, mint úgy, amikor az etetőanyag van dúsítva ezzel. Nagyon fontos ennek a megfelelő aránya, és ez mutatkozik meg a mikropelleteinkben is, ahol ezek a színes szemek nagy fehérje tartalmú pelletekkel vannak társítva. Ennek a pontos receptúrának a megalkotása során nagyon ügyeltünk arra, hogy mind a csalogatóhatás, mind pedig a figyelemfelkeltés optimális legyen. Kényesen ügyeltünk arra, hogy az adott ízvilágú mikropelletben lévő színes szemcsék kompatibilisek legyenek az adott csalival. Így aztán a Sipi 2-esben az uralkodó szín a fehér és a narancsárga, csak úgy, mint a csaliban, de mondhatnám akár a puncsmentát, ahol pedig a rózsaszín vonal nagyon erős. A Tornado mikropelletek használatba vétele roppant egyszerű, mindössze 1 deciliter vizet kell ráönteni egy csomag tartalmára, és 10-15 perc múlva már is bevethető. Nagy öröm és megtiszteltetés számomra, hogy a becenevemmel fémjelzett Sipi 1
és Sipi 2-es Tornado Method csalik már tavaly a megjelenésük évében a legnagyobb darabszámban értékesített csalik lettek a Haldorado palettáról. Ezek a termékek a saját ötleteim, javaslataim és tapasztalataim alapján készültek, amelyeket megkoronázott a 2021-ben megnyert Method Fader világbajnokság, ahol már ezeket a csalikat használtam. Örömmel közlöm, hogy az idei évtől már nem csak Method csali formájában, hanem Tornado Wafter, Pop-Up XL és Maxi formában is megtalálható ezek a csalik a kínálatban, kiegészítve természetesen a hozzájuk tartozó aktivátorsprével és géllel is. És itt a sor még nem ér véget, hiszen ezek az ízvilágok megjelennek a Tornado mikropelletekben és a Tornado Method mixek formájában is. ...2022-ben került forgalomba az Embutrik Pop-Up termékcsalád, amelyet elsősorban nyári, felmelegedett vízi horgászatokhoz terveztünk. Annak ellenére, hogy szezonálisnak gondolt csalikról van szó, mégis lehengerlő volt a horgászok érdeklődése az év teljes időszakában ezek iránt a szúrószagú, de mégsem kellemetlen aromájú golyók iránt. Sikerességük, illetve a horgászok fogásai egyértelművé tették, hogy helye van a szortimentünkben további vajsavas kollekcióknak is, amelyeknek 2023-ban jött el az idejük. Ezek közül örömmel mutatom most be a család etetésre szánt tagját, az Embutrik Groundbait-et, amely különböző módon feltárt kukorica származékokból áll. Beltartalmát tekintve nagyon magas szénhidráttartalom, vegyes szemcseméret, gyors oldódás és nagyon intenzív, erőteljes aromavilág jellemzi. Az etetőanyagos zacskókon egyértelmű felirat olvasható Embutrik, magyarra fordítva vajsav. Ez az adalékanyag, ez a kifejezés nem ismeretlen a tájékozott pontyhorgászok számára, hiszen évek óta jelen van a különböző csalogatóanyagok összetevői között, de mi is adja tulajdonképpen a vajsav fogósságát? Mi a titka? Miért szereti annyira a ponty és az amúr a nyári vizekben? Ennek legfőbb oka, hogy a vajsav nem egy aroma, hanem egy természetes erjedési folyamat során létrejött kémiai vegyület, amely egyértelmű üzenetet hordoz és közvetít a halak felé, amely egyet jelent a magas energiatartalmú, könnyen emészthető táplálékkal, ami főként a nyári vizek jellemzője, hiszen ugye minél melegebb a közeg, annál könnyebben jön létre az erjedési folyamat. Most már azt gondolom, hogy rákanyarodhatunk az új etetőanyag családunk konkrét jellemzőire. Ugye ez a széria is a korábbi csalikkal azonos 4 ízesítésben kerül forgalomba. Ezek közül az első a vajsav naturál, a vajsav plusz méz, a vajsav plusz sajt, és a személyes kedvencem a vajsav plusz szilva. Ha már említettem, hogy ez a favorit, akkor nézzük is meg konkrétan, hogy mit tartalmaz egy ilyen vajsav szilva kaja. Az etetőanyag kibontását nagyon egyszerűvé teszi ez az előkészített tépőél, és utána már csak szét kell húznunk az zacskó száját, ahol egyébként egy simítózár is található, tehát légmentesen vissza is lehet zárni, hogyha esetleg marad belőle. Mielőtt belenéznénk, el kell, hogy mondjam, hogy abban a pillanatban, ahogy föltéptem az etetőanyagot, valami elképesztően intenzív, brutál szilva illat csapódik ki belőle. Sajnálom, hogy ezt a kamerán keresztül nem tudjuk visszaadni, de meg fogtok lepődni rajta, amikor az első ilyen etetőanyagot fölbontjátok. Na de nézzük! Ami elsőként szembe tűnik az zacskó tetején, az egy ilyen kis flakon adalék, ami nem más, mint tömény vajsav. Ez 50 ml vajsav koncentrátum, ami azt a célt szolgálja, hogy kvázi felturbózza ezt a 800 g mennyiségű peletekkel dúsított száraz etetőanyagot. Gyárilag azért nem tettük hozzá ezt a vajsav koncentrátumot az etetőanyaghoz, mert tesztjeink egyértelműen igazolták, hogy az így kapott végeredmény meg sem közelíti fogósságban azt, amikor a vajsav frissen kerül a keverékbe. Ám ekkor sem közvetlenül töményen öntjük a szárazanyaghoz, hanem a bekeveréshez szükséges mennyiségű vízhez adagoljuk hozzá, ami egész pontosan 300 ml, ezzel elvegyülve fogja megadni a vajsavas keverékünk igazi erejét.
Látjátok, most tökéletes az állaga, egy nyomással könnyedén összenyomható, ugyanakkor szétmorzsolható, ez így tökéletesen kosárba tölthető. Az elkészült kaja felhasználását tekintve az Embutrig Groundbait egyaránt jól használható metódkosárral, illetve bordás kosarakkal. Ha esetleg mindez nem lenne elég, és ennek a hatásfokán szeretnénk növelni, gyorsítani, vagy olyan csalogatóanyagokkal horgászunk, amik alapvetően nem vajsavasak, de szeretnénk a vajsabbal kombinálva nyáron meleg vízben fogósabbá tenni, akkor erre is van már egy kiváló alternatívánk, az Embutrig Spray széria képében. Ezek az aromák a csalikkal, illetve etetőanyagokkal azonos módon 4 ízben kerülnek forgalomba. Elsőként a vajsav naturál, a vajsav méz, a vajsav sajt, és természetesen a vajsav szilva. Ezeket az aromaspréket fújhatjuk például megtöltött etetőkosár tetejére, vagy tökéletesen ízesíthetünk vele csalikat is, és a plusz aromával kiegészített változatok színesek is, oldódás közben felhőt képeznek, így plusz vizuális ingert is jelent a halak számára. Ha már úgy gondoltátok, hogy az erjesztett etetőanyagok terén nincsen továbblépési lehetőség, hát tévedtetek. Ugyanis 2023-tól a legnépszerűbb Fermentix etetőanyagaink immár új, kifejezetten metódhorgászathoz optimalizált változatban is elérhetőek lesznek. Bizonyára már sokan tapasztaltátok, hogy a nyári horgászatokhoz specializált Fermentix etetőanyagok készre kevert, nedves állapotban kerülnek forgalomba. Ezért aztán picit tapadósabbak, mint az átlag etetőanyagok, valamint tartalmaznak egész szem kukoricát is, és ezek miatt a tulajdonságaik miatt metód technikához csak mérsékelten alkalmasak. Ezért hoztuk létre az itt látható Fermentix metódboxot, mert ennek minden eleme kifejezetten a törtögetős módszerhez lett alakítva. Na de lássuk, hogy mit is rejt a doboz. Felnyitva azonnal szem elé kerül ez a flakon, amelyben 100 ml folyadék található, hogy pontosan mi ez, azt meg később elárulom. Jól látható a 400 g finom szemcsés száraz etetőanyag, valamint itt rejtőzik valahol egy ilyen kis csomag, amelyben 100 g erjesztett apró magmix van. Ebben a flakonban benne van minden, ami sikeressé tehet minket a nyári ponty- és amújhorgászatok során. Ez nem más, mint vajsav és tejsav megfelelő arányú keveréke. Azért hangsúlyozom, hogy megfelelő arányú, mert meggyőződésem, hogy ezt otthon lehetetlen így bekeverni. Ugyanis ha nem jó arányban van ez a két vegyület tulajdonképpen, akkor kioldhatják egymás hatását, és eredményességük nagyban csökken. Na de lássuk, hogyan is kell ezt használatba venni. Az első lépés, hogy kiemeljük belőle a tasakot és a folyadékot is, majd a doboz tartalmát egy vödörbe bele kell önteni. Így, és erre mehet rá a 100 ml varázsfolyadék. Majd ugyanennyi víz. Lehetőleg tóvíz, ugyebár. Okay. Ezt jó alaposan el kell keverni. Kicsit ilyenkor túl nedvesnek tűnik, de ki fogja szívni a nedvességet. Sok kukorica származék, szépen ledöngöljük, és pihentetjük 10 percig. A szükséges idő eltelte után a szemcsék megszívták magukat, rostálásra kész a kaja. Mivel ugye metódhorgászatról beszélünk, egyértelmű, hogy az etetőanyagot homogenizálni kell rostálással, így lesz optimális a tapadóképessége és az oldódás sebessége is. Így, hogyha ezt így elvégzitek, akkor már jól lehet érezni, hogy mitől a metód technikához lett ez az etetőanyag optimalizálva, ugyanis nagyon könnyen szétmorzsolható a gombóc, amit belőle gyúrunk, valamint nagyon szellős, nagyon laza a szerkezete, ellentétben ugye a Fermentix előre nedvesített változataival. Ebbe kell most beletenni
a mellékelt, erjesztett apró magkeveréket. Ez ugye azért jó, mert nem nagy szemcséket tartalmaz, nem fogja a metódkosárból kinyomni az etetőanyagot, egy-egy nagyobb szemcse, hanem ilyen pont jó méretű, apró, de mégis növeli a keverék beltartalmát. Tökéletes. Nagyon könnyen kezelhető az etetőanyag. Így. Nagyon kényelmes vele dolgozni, nem tapad, nem ragad, csak annyit, amennyi szükséges. A 4 legnépszerűbb erjesztett etetanyagunk ízében érhető el a kínálatban a Fermentix Method Box. Ez a tejsavas betainos, tejsavas édesananász, tejsavas nagyamúr és a tejsavas nagyponty. A Haldorado már régóta nem egy lokál brand, azaz egy helyi márka. A cégünk évek óta tartó folyamatos fejlődése túlmutat az ország határain, és jelen pillanatban több mint 20 exportpartnerünk van, több mint 20 különböző országba juttatjuk el termékeinket. De ami ettől talán még fontosabb és még értékesebb, az, hogy Európa több országában olyan teszthorgászokkal dolgozhatunk együtt, akik hazájukban a pontyhorgászatot vagy a metódféder technikát professzionális szinten művelik. Az ő tudásuk, a mi tudásunkkal és tapasztalatainkkal kibővülve olyan magas szintű termékeket hoz létre, mint az előttem látható Four Seasons Method Pellet termékcsalád kibővült palettája. Ezek a termékek már részletesen belettek mutatva a Method újdonságok 3 ország közös fejlesztései című filmemben, amelyet 2022 nyarán Romániában forgattunk, ekkor Bolgár Gézával, a romániai teszthorgász csapatunk vezetőjével mutattuk be ezeket a kiváló újdonságokat. A most bemutatásra váró új termékcsalád alapjául a Four Seasons Method Pellet Mix szolgált. Ez a 4 mesteri pelletkeverék annyira jól működik, nyugodtan mondhatom Európa bármely olyan országában, ahol pontyok élnek, hogy nagy biztonsággal, ha ezt bekeverjük, és a megfelelő évszakban a megfelelő keveréket használjuk, akkor szinte biztos, hogy fogunk vele pontyot. Ami meggyőzte szlovák és román horgászbarátaimat is, hogy ezek kiélezett versenykörülmények közepette is rendkívül jól adják a halakat. A darabos pelletkeverékek mellett szükség volt finom szemcsés etetőanyagokra és a rendszert teljesítevő professzionális csalikra és aromákra is. Na és ekkor kezdődött a munka igazán nehéz része, ugyanis 3 országban egyszer egy időben több mint 20 különböző fajta keveréket teszteltünk. De ugye itt profi horgászokról van szó, akik nagyon céltudatosan végezték a dolgukat, és hát durván 9 hónap alatt eljutottunk addig a végeredményig, amit most itt már be tudok mutatni, tehát itt van az a 4 etetőanyag, amely tökéletesen passzol a különböző évszakokban bevetésre kerülő pellet mixekhez. Így van egy Four Seasons Method Pellet Grand Bait névre hallgató tavaszi, nyári, őszi és téli változat. Az etetőanyagok összetevői szigorúan titkosak, de annyit elárulhatok, hogy mindegyik magas energiatartalmú, extra csalogató hatású keverék, amelyek a megfelelő évszakokhoz vannak optimalizálva. Ennek az etetőanyagnak a bekeverése nagyon egyszerű. Egy ilyen zacskó etetőanyaghoz körülbelül 2 deciliter vizet fogunk adagolni. Ezt meg kell keverni, és miután megkevertük, körülbelül 10-15 percre pihentessük. Letelt a 10 perc, át fogom rostálni az etetőanyagot. Ezt az egész tömböt rá lehet tenni a szitára, és az apró lukú szitán át fogjuk rostálni. Ahogy látjátok, az adagolt mennyiségű víz pont jó ahhoz, hogy tökéletes állagú kaját kapjunk. Ezt az etetőanyagot használhatjuk simán etetőkosárba, használhatjuk összekeverve pellettel, vagy sapkázásként metódkosárra.
A legnagyobb fejtörést talán a megfelelő csalik kiválasztása okozta. Egyszerűen túlságosan sok jó változat volt a kezünkben, és ebből próbáltuk meg leszűkíteni szintén 4-re azt, amelyek minden körülmények közepette, minden országban, versenykörülmények közepette is jól működnek. Hát így kaptuk meg az itt látható 4 ízt. Ezek a következők: eper és tintahal, chili és fokhagyma, vajsav és vanília, és végül, de nem utolsó sorban, papaja és mangó. Ezekhez a kurrens ízekhez az általunk vélt legfogósabb színkombinációkat párosítottuk. Jelen esetben piros és fehér, fehér és rózsaszín, fehér és narancsárga, narancsárga és rózsaszín. Minden dobozkában 4 különböző fajta csali található, van benne 2 gömb, 7 és 9 mm-es átmérővel, és 2 pelet formájú csali 6 és 8 mm-es átmérővel. Így menet közben is lehet a finnyás halak kapukedvéhez igazítani a csali formáját is. Talán azt mondanom sem kell, hogy minden csali mérsékelt felhajterő wafter csali, ami annyit jelent, hogy bármelyiket most megfogom és a vízre ráejtem, akkor az azt jelenti, hogy lebeg, szépen feljön a víz tetejére, de abban a pillanatban, hogyha feltűzöm akár a legnagyobb méretű csalit is, csalitüskére, és így horoggal együtt helyezem be a vízbe, akkor már is a mederfenyekre süllyed, de a kioldódó etetőanyag vagy pelletkupac közepéből szépen a csalitüskével együtt kikandikál. Így a halak könnyedén fel tudják ezt szippantani. A modern metódfegyver horgászat elképzelhetetlen aromák nélkül. Így nem volt kérdés, hogy ebből a rendszerből sem hiányozhatnak ezek, hiszen a horgászok imádják ezt használni, imádják a kosarat, annak tartalmát fújkálni, kenegetni, és vagyunk meg őszintén, nem csak a horgászok szeretik, hanem a halak is. Ugye a folyamat rendkívül egyszerű, elsőként fel kell tűzni egy csalit, a csalitüskére. A csali feltűzése után jöhet a kosár megtöltése. Az esetek döntő többségében én 2 lépcsőben szoktam megtölteni a kosarat. A töltőszerszámot először színültig töltöm pelettel, és ebben nyomom bele a kosarat. A töltőszerszámból kifordított kosarat ízesítem általában sűrű, gélszerű aromával. Ez a sűrű aroma, ez megtapad a pelletkupac tetején, nem folyik le róla, kibírja a következő réteg felhelyezését, amely ugye általában egy finom szemcsés etetőanyag szokott lenni. A töltőszerszámba ez kerül, ebbe elegendő fél-egyharmad mennyiség a töltőszerszámba, ráhelyezem a csalit, majd belefordítom újfent a kosarat. Így az aroma, az garantáltan a becsapódás után nem fog leesni, nem fog leválni róla, ennek a tartalma így, ahogy van, a mederfenékre süllyed. Akkor, amikor már felpörgött, ütemessé és gyorsá vált a horgászat, és szinte 1-2 percen belül lehet számítani a halak kapásaira, akkor ezt fel lehet gyorsítani az aromasprével, amelyet viszont nem a pelletkupac tetejére szoktam általában fújni, hanem a megtöltött kosárnak a tetejére. Jól látszik, hogy a kezemre is, hogy ráfújtam, mennyire piros ez a spré. A megfelelő ízek kiválasztása mellett a vizuális inger is nagyon fontos a halak számára. Különösen jól működik egyébként a piros szín, amelyre a pontyok nagyon gyorsan és jól reagálnak. Piros színű a papaja és mangó, az eper tintahal. A másik 2 nyerő szín, amelyhez megfelelő ízeket párosítottuk, az a fehér és a fluózöld. A vajsav vanília fehér színű, míg a chili és fokhagyma az pedig fluózöld színű. Jó hír, hogy 2023-tól már nem csak Romániában és Szlovákiában lehet ezeket az újdonságokat megvásárolni, hanem természetesen Magyarországon és az összes exportpartnerünknél. A sportszerű busahorgászat kétségkívül reneszánszát éli. Köszönhető ez annak, hogy egyrészt igen nagy számban található meg ez a halfaj természetes vizeinkben, másrészt pedig folyamatosan próbáljuk megmutatni azt, hogy hogyan érdemes ezekre a planktonevő halakra horgászni. A folyamatos próbálkozások, ötletelések és tapasztalatszerzések mind-mind olyan újabb és újabb termékekben testesülnek meg, amelyekkel bárkiből könnyedén busahorgász válhat. A Haldorado busa programja a céltudatos, fenekező módszerrel történő
horgászattal kezdődött, melynek egyik legfontosabb eleme a pelletféder komplit kosár és a Big River busa etetőanyag volt. A busa azonban egy eredendően vízközti hal, és csak korlátozott mértékben lehet lecsalni táplálkozás céljából a mederfenékre, ahol az előbb említett fenekező módszerrel meg is lehet fogni. Éppen ezért olyan eszközöket kellett fejlesztenünk, amelyeknek a segítségével a vízoszlop bármely rétegében felkínálhatjuk az etetőanyag gombócunkat, és ezáltal horogra csalhatjuk a planktonevőket. Ekkor jött képbe a busázó úszó felszíni és a busázó úszó vízközti változata. Nagy öröm és büszkeség számunkra, hogy ezeket az úszókat Nagy Attilával, az Exner cég tulajdonosával, Magyarország és Európa egyik legnagyobb úszógyártójával közösen fejlesztjük, így a két cég szaktudása tulajdonképpen összeadódik, és ez ölt testet ezekben a termékekben, amelyek nem csupán úszók, hanem a busa horgászatára céltudatosan kifejlesztett komplett horgászeszközök. Az imént bemutatott első két modellünk etetőanyagos horgászatra lett készítve, azonban 2023-tól bővül a paletta két olyan típussal, amelyek nem etetőanyagot, hanem egy speciálisan erre a célra gyártott busa tablettát kell használni. Ennek az előnye, hogy nem kell sűrűn dobni, nem kell folyamatosan csobogni, hiszen ezek a magas nyomással készített granulátumok akár egy-másfél órán keresztül is ontják magukból az íz- és illatanyagok mellett azt a hatalmas felhőt, amelyre a busa felfigyel. Nagyon sokat kísérleteztem azzal, hogy melyik az az íz- és színkombináció, amelyik a legeredményesebb a busa horgászata során. Végül 3 típust határoztunk meg, amely 2023-tól kereskedelmi forgalomba kerül, de ez a kör még bővülhet. Ezek közül első az édes tejszín, melynek ötletét a tej és a tejpor busahorgászat során történő alkalmazása adta. Ezekhez hasonlóan ez is fehér színű sejtelmes ködöt képez a vízben. A másik az ananász és banán, amelynek az íze nagyon édes, nagyon kellemes. Ez sárga színű, de a vízben neonzöld felhőt képez, méghozzá hatalmas neonzöld felhőt. Akár másfél óráig is ontja magából ezt a színt, így a legóvatosabb busák figyelemfelkeltésére is alkalmas. A harmadik az az íz, amely talán legközelebb áll a busa természetes táplálékához. Ez halas spirulina névre hallgat. Ez egy ilyen sötétzöld színű tabletta, amely a vízben is sötétzöld felhőt képez. Azt gondolom, hogyha van busa a horgászhelyünk közelében, akkor a 3 változat közül biztos lesz egy, amelyik felkelti a figyelmét, és segítségével horogra is csalható a planktonevő. A tablettás úszók és maga a tabletta használatba vétel egyébként rendkívül egyszerű. Az úszó alján lévő csavart le kell tekerni, és az úszó tengelyére ráhelyezni a tablettát, amelynek a közepén egy furat található. Rá kell tolni, és visszatekerni az alsó rögzítőcsavart, így lehet fixálni a tablettát. Ezt követően már csak a csalit kell felhelyezni. Apropó, hogy teljes legyen a rendszer, megmutatom az ehhez használatos csalit is. Mondjuk túlzás ezt csalinak nevezni, ugyanis a hal nem ezt akarja megszerezni, hanem magát a felhőt, de ennél egyszerűbb megoldás a horog kikönnyítésére nincs. A Féder Puffy Set többféle méretű és színű hungarocell golyócskát tartalmaz, amelyekkel bármilyen méretű horgot megfelelő módon tudunk felkínálni. Nagyon fontos, hogy a fenekező módszerrel ellentétben a vízközt és a felszíni úszós technikához nem szabad akkora hungarocellgolyót felhelyezni a horogra, amely azt megemeli, mindössze akkorát kell rárakni, hogy kikönnyítse a méretes horgot. Ehhez ez a méretpont megfelel, ezt mindösszesen rá kell húzni ennek a horognak az öblére, óvatosan természetesen, mert ezek a horgok nagyon hegyesek, és rövid az előke, úgyhogy fokozottan veszélyes, szépen felhelyezzük, és már is bevethető a komplett busázó eszköz. Ha már a horognál tartunk, nagyon fontos megjegyezni, hogy 2023-tól nem csak új eszközök, hanem busa horgász horogelőkék is elérhetők lesznek a kínálatban, melyek busa rig névre hallgatnak. Kétféle méretű horog található ebben a szortimentben, melyek egyaránt rövid előkére vannak felkötve.
Azért fontos ez, mert a busa horgászatánál kardinális kérdés az, hogy a horoghegye kifogástalan legyen, ugyanis a busának a szája rendkívül kemény, csak tűhegyes horoggal lehet azt átütni. Úgyhogy ha csalizás közben érezzük, hogy a horgunk már kicsit ki van tompulva, azonnal cserélni kell. Nem kell többet kötözgetni, már rendelkezésre áll a kész horogelőke. Az úszó használatbevétel rendkívül egyszerű, ezt csak fel kell kötni a főzsinórra. Biztosak lehetünk benne, hogy ezt egyetlen busa sem fogja eltörni, elgörbíteni, vagy kárt tenni benne. Azt tuti. Ebben a kisfilmben már többször elhangzott, hogy egy-egy módszer elképzelhetetlen bizonyos termékek nélkül, talán legutoljára Sipi a Tornado mikropeleteknél említette, hogy a mai modern metód horgászat mikropeletek nélkül mit sem ér. Na most, hogyha a mikropeletek nélkülözhetetlenek, akkor ugyanilyen nélkülözhetetlenek azok a hatékony aromák a metódfeeder horgászatnál elsősorban, amelyek a megtöltött kosár aromásítására szolgálnak, hogy bevetve a mederfenéken a lehető leggyorsabban ráirányítsa a pontyok figyelmét. Nagyon sokféle hatékony aroma található a kínálatunkban, de talán a legkülönlegesebb a Blendex szérum. Ennek a megjelenése sem szokványos, hiszen a tégelyben 2 különböző aromatartó tégely található, így az aroma használható külön-külön is, a 2 különböző íz pedig akár kombinálva, együtt kinyomva a tégelyből is keverhető. Évek óta jelen vannak ezek a kínálatunkban, és nagyon népszerűek, de mindig hozzájutunk olyan új adalékanyagokhoz és alapanyagokhoz, amelyekkel ezek is még jobbá tehetők. Így nem véletlen az, hogy a régi Blendex szérum megnevezést kiegészítve 2023-tól Blendex szérum Ghost néven kerülnek forgalomba ezek a megújult aromák. Megváltozott az aromák textúrája és állaga, sokkal krémesebb és gyorsabb oldódásúvá váltak, illetve nagyon fontos, hogy nem csak meleg vízben, hanem hideg vízben is nagyon gyorsan és hatékonyan fejtik ki csalogató hatásukat, illetve oldódás közben erőteljes, intenzív, látványos felhőt is képeznek, erre is utal a Ghost kifejezés. A jól bevált 7 ízesítésben kerülnek forgalomba, amelyek tökéletesen passzolnak a hasonló nevű Blendex csalikhoz és a Blendex 2-in-1 etetőanyagokhoz. Konkrétan ez a 7 íz a következő: fokhagyma és mandula, ananász, banán, eper és méz, vajsav és mangó, tintahal és polip, triplex, és végül, de nem utolsóban, kókusz és tigrismogyoró. Már hosszú évek óta a Haldorado paletta egyik legnépszerűbb adalékanyaga a mikropellet szériánk, amely nem véletlen, hiszen egy igazán széles körűen használható adalékanyagról van szó. A felhasználásának gyakorlatilag csak a fantázia szab határt, hiszen egyaránt jól használható úszós horgászathoz, fenekező technikákhoz, alapozó etetéshez, etetőanyagok beltartalmának dúsításához, szinte bármihez, amihez csak akarjuk. Ez a termékcsalád kiegészül az idei évtől az új vezérarománkkal, ami a kiwi, így ez az intenzív, látványos zöld színű és nagyon kellemes gyümölcsaromát árasztó pelet immár a horgászok rendelkezésére áll. Igazán tekintélyes szortimenttel rendelkezünk a spéci gumicsalik területén, melyek már hosszú-hosszú évek óta meghatározó részét képezik a Haldorado palettának. A csalik iránt mutatott érdeklődés, illetve ezeknek a csali imitációknak a folyamatos fejlődése egyaránt töretlen, hiszen egyrészt a vásárlói visszajelzések, másrészt a saját tapasztalataink újabb innovációkhoz és újabb ötletek megvalósulásához vezetnek. A tavalyi évben ennek eredményeként került forgalomba a Spécikorn Mix Limited Edition, melynek ötlete egyértelműen a spéci csalikat eredményesen használó vásárlóktól, horgászoktól származik. Az ő igényeik alapján állítottuk össze az ebben megtalálható ízesítéseket, viszont akkor ígéretet tettünk arra, hogy folyamatosan nyomon fogjuk ezeket követni, és a leggyengébben teljesítő változatot, jelen esetben a
puncs citrom változat kikerül, és ennek helyére tesszük a kiwi változatot, amely immár önálló termékként, illetve mixhat változatban is elérhető a horgászok számára. Amit erről a csaliról még tudni érdemes, hogy a gumikukorica szemek egy ilyen látványos zöld és nagyon intenzív, kellemes, gyümölcsös kiwi aromában áznak. A tégelyen belül pedig 2 méretben, illetve 2 színben találhatók meg a gumikukoricák. Ugye egyrészt mega spécikorn, másrészt pedig normál spécikorn méretben kaptak helyet. Az egyik szín a citromsárga, a másik pedig egy igazán különleges, ilyen halványzöldes, UV-reagens változat. Ez még erőteljesebb, vizuális ingerkelt, ami különösen előnyös lehet például zavaros vízben, rossz látási viszonyok között, például szürkületkor, borús időben, és ilyen esetekben a hal ezt egyértelműen hamarabb észreveszi, jobban látja, és gyorsabban megérkezik a kapás, mint bármely más változatnál. A most bemutatásra váró Monster termékcsaláddal foglalkoztunk talán az elmúlt évben a legtöbbet és a legtöbben. Kivette a fejlesztő munkából a részét a Féder csapatunk és a nagypontyos csapatunk is. Rendkívül alapos tesztek sokasága után nyerték el a termékek a végleges formájukat. Jó magam egyébként 6 különböző országban tudtam ezeket eredményesen tesztelni. Ezek Csehország, Ausztria, Bulgária, Horvátország, Bosznia-Hercegovina és Magyarország, és a 6 különböző ország számos vízterületén volt 3 olyan tó is, ahol ezek segítségével 20 kg feletti pontyokat is tudtam fogni. Peti, te hány különböző országban tesztelted, próbáltad ezt a termékcsaládot? Összesen 4 különböző országban volt alkalmam tesztelni ezt a remek csalit. Ezek között Szlovénia, Ausztria, Horvátország, illetve természetesen Magyarország voltak célkeresztben. A legnagyobb pontjam az nekem 21 kg felett volt, viszont Tóth Peti barátom 26 kg feletti pontyot is fogott ezzel a csalival. Horvátországban a lazacos kivitel volt a nyerő. Tomi, neked hol volt szerencséd próbálni ezeket a csalikat? Én 2 különböző országban, Magyarországon természetesen, és ez mellett Horvátországban használtam ezeket az új csalikat. Igazából teljes szortiment volt a kezemben, több, azt hiszem 3 vagy 4 különböző vizen horgáztam velük, és ami nekem számomra sokkal fontosabb, az, hogy ennek köszönhetem életem második legnagyobb tőpontját is, amelyet Horvátországban sikerült megfognom. Ez több mint 25 kg-os halat jelent az én esetemben, ezt majd szeretném bemutatni a nézőknek is a legújabb filmemben. Ezekkel a termékekkel egyébként a Facebook oldalam látogatói már találkozhattak, hiszen a túrák beszámolóiban több helyen is feltűnt, nem hétköznapi halak szájában, mondjuk a Magnum csali például, vagy valamelyik pop-up, de akkor még nem árultam el a termékcsaládnak a nevét, illetve ezeknek a részletes bemutatója a Csehországban forgatott filmemben már megtörtént. Nézzük is meg, mit kell ezekről tudni. A csali, ami felkerült a csali tüskére, a Vladika Sándor barátom ötlet alapján készült el. Sanyi, Ukrajnában élő teszthorgász csapatunk kiváló tagja, a nagypontyos féderhorgászat jeles képviselője, több közös filmünk készült már, ahol bizonyította ezt a fajta remek képességét, tényleg fantasztikus, hatalmas pontyokat fog kizárólag féder technikával, főként metódféder módszerrel. Ukrajnában, ahol ugye már korábban említettem, nagyon magas szinten zajlik a pontyhorgászat, nagyon sok tavon, szinte kizárólag nagyon intenzív, markáns, az emberi orr számára kifejezetten kellemetlen, vagy nagyon erős, csípős ízű csalikkal tudnak csak szinte kizárólag, főleg versenykörülmények közepette nagytestű pontyokat fogni. Sanyi régóta kérte, hogy a haldragok termékpalettáin is legyen egy olyan, amely tényleg szörnyen büdös, nem tudom ezt másként megfogalmazni, így nagyon találó a Monster, azaz a szörny, vagy hát szörnyen büdös megjelölése ennek a termékcsaládnak, amely 4 különböző tagot számlál, és hát tényleg sok mindent lehet rájuk mondani, de azt, hogy az emberi orr számára kellemesek lennének, az egyáltalán nem igaz. 4 különböző változatban kerül forgalomba ez a csali család. Tintarizs áfonya, hot mango, máj és vér, és végül, de utolsó sorban vörös lazac. Jól látszik, hogy mindegyik csali
2 különböző színkombinációval készült, és nagyon kényesen ügyeltünk arra, hogy mindegyik kontrasztos legyen. Az egymás mellé párosított színek, azok elüssenek egymástól. A metódhorgászathoz optimalizált méretű csalik tégelyében is 2 különböző méret található, 9 és 11 mm-es golyócskák, míg a nagypontyhorgászathoz, a big carp változathoz pedig 2 lényegesen nagyobb méretet párosítottunk, ezekben 13 és 17 mm-es golyók találhatók. Az alapötlet ugye Sándortól származik, de hozzátette tudását és tapasztalatát hazai csapatunk, és jó magam is, és a tesztek során, amikor több mint 10 különböző változatot próbáltunk, erre a 4-re szűkült a kínálat, mert ez a 4 csali kombináció az, amely nyugodtan mondhatom, hogy valamelyike minden körülmények közepette jó megoldást eredményezhet. Amit még tudni kell erről, és ez Sanyi kifejezett kérése volt, hogy nagy felhajtó erejű csalikat készítsünk, tehát itt a kicsi méretek is tényleg extra nagy felhajtó erővel bírnak. Nagyon fontos, hogy mivel nagy pontra horgászunk, ha még kicsi csalival is tesszük, akkor is nagyobb méretű horgot tudjunk használni, úgy, hogy a csali ideális pozícióban legyen a horog mellett. Ugyanis ha kicsi a csali felhajtó ereje, hogyha kicsi a mellé rendelt horog, akkor sajnos, főleg az olyan tavakon, ahol a halak szája már, nem tudom másként mondani, szét van csapva, nagyon sok a halvesztés. Ezért ehhez egy nagyobb méretű, vaskosabb horogra van szükség, de ugyanakkor kellően kikönnyített kell, hogy legyen mindez. Ezek a csalik ennek a kívánalomnak is tökéletesen megfelelnek. A Monster csalik sora nem ért véget a pop-upokkal. Itt van egy igazán különleges csali család, amely a Magnum Fantázia nevet kapta. Ezek a csalik 20 mm átmérőjű golyók, amelyeknek a belső magja, ugyanis 2 rétegből áll a csali, amelyeknek a belső magja egy 14 mm átmérőjű, főzött, parafával könnyített wafter golyócska. Míg a külső rétege, az pedig szépen lassan oldódik, és rendkívül attraktív, ízes, aromás felhőt nyom ki magából. Egy csalik rendszerbe állításának ötlete elsősorban a nagy pontyos csapatunknak és Rokolya Péternek köszönhető. Ők voltak azok, akik szorgalmazták, hogy mindenképpen kerüljön bele egy csali is a választékba. Péter nagyon sokat horgászik hasonló jellegű, intenzíven telepített, nagy nyomásnak kitett nagypontyos tavakon, ahol megtapasztalta azt, hogy a pop-upok különösen fogósak, de amikor a szelekció már nehezen megvalósítható, akkor kell egy olyan finom falat, szó szerint, amellyel a kicsik egy csöppikét hátrébb szoríthatók, és valamelyest növelhető a kifogható halak mérete. Hogy ez mennyire zseniális ötlet, és mennyire jól működik, azt mi sem bizonyítja jobban, mint a korahajnali és a reggeli 2 nagytestű pontyom, amely mindegyike csalik valamelyikére csábult el. Tehát valószínűleg ezekkel a csalikkal kevesebb kapásunk lesz, de a kifogható halak mérete az növelhető. Elvágtam a csalikat, hogy látszódjanak, miként néznek ki belülről is. A tintaharis áfonya magja fekete, a külső oldódó rétege pedig rózsaszín. A hot mango magja narancssárga, míg a külső rétege hófehér, és rendkívül intenzív, csípős íze van, ezért is hot a megjelölése. Sorban a következő a máj és a vér ízesítésű, amely nagyon kellemetlen, penetráns, ízű és illatú csali. Ennek a magja az vörös, míg a külső oldódó réteg az barna színű. A sor végén található a legintenzívebb, leghalasabb csali, amely nem más, mint a vörös lazac. Ennek belső magja sötétbarna, külső rétege pedig mélybordó. Szerintem már csak egy nyitott kérdés maradt egy csali kapcsán, hogy a külső oldódó réteg mennyi idő alatt oldódik le a belső főzött magról. A víz hőmérsékletétől függően ez 2-3 óra hossza. Rétegről rétegre szépen lassan oldódik le a külső burok, sokáig megőrizve finom kocsonyás jellegét, amorf, szinte beazonosíthatatlan formáját és rendkívüli csáberejét. És egyébként így nedvesen felpult állapotban érződik az a brutál, intenzív, kellemes, vagy kellemesnek egyáltalán nem mondható aroma, amit természetesen halak messziről kiszúrnak. Hát amikor leoldódott teljesen a külső réteg, akkor ez a fekete mag bukkan elő. Hát azért ennek még nem kevés idő kell, mire leoldódik ilyen picikére. Természetesen nagyon fontosak az eddig bemutatott csalik is, de egy szem csali
csalogató hatása meg sem közelíti a kosárba töltött egymaréknyi peletkupac csalogató hatását. Így mindenképpen szükséges egy olyan attraktív, vízben robbanásszerűen és gyorsan terjedő, ízeket, aromákat messze eljuttató csalogatóanyag, amellyel végül a kosarunkhoz csalogatjuk őket, és persze utána az ízes csalival megfogjuk. Ezért baromira nem mindegy, hogy végül is mit töltünk abba az egy metódkosárba, amivel a halakat keressük. Ennél a módszernél nincs szükség több kilogramnyi mennyiségre, viszont ami a kosárba kerül, az a legjobb minőségű legyen. A korábban már bemutatott csalik ízesítéséhez tökéletesen passzoló pelletboxok teszik teljessé a rendszert. Ezek olyan válogatott, prémium minőségű összetevőket tartalmazó pelletmixek, amelyek kifejezetten a nagyhalas horgászatokhoz vannak optimalizálva. 4 tagból áll az aromacsalád is, hasonlóképpen, mint a csalik, illetve a pelletbox. Ugye képbe került már a hot mango, amely rendkívül intenzív ízű és nagyon csípős. Itt van a máj és vér, a vörös lazac, és végül, de nem utolsó sorban a tintahal és áfonya. Az aromacsalád pontos neve Gél Booster. A gél az ugye az állagára utal, sűrű, tömény aroma, koncentrátum, a booster pedig azt, hogy erősít és fokoz. Tehát a csalogató hatást egyértelműen fel tudja fokozni a kritikus nehéz helyzetekben. A Big Fit széria nagy mennyiségű szoktató és helyben tartó etetésekhez kínál egy nagyon kedvező alternatívát, hiszen amellett, hogy kedvező ára van ennek a szériának, egy jó minőség is társul hozzá, sok szép halhoz segíti a horgászokat, a meglévő széles szortimentbe illesztünk be egy új ízt, ami nem más, mint a Haldorado 2023-as vezéraromája, a kiwi. A családban megtalálható természetesen a már megszokott etetőpellet, vagyis a C6 pellet, emellett C21 boilie, vagyis 21-es kivitel, ami etetésre és csalizásra is egyaránt alkalmas. Amit tudni érdemes a boilieról, az, hogy magas szénhidrát tartalmú, hallisztet nem tartalmaz, nagyon kellemes, gyümölcsös, édes aromát kapott. Mindkét termék 2 kivitelben elérhető, a kisebb 800 g-os, illetve a nagyobb a 2,5 kg-s gazdaságos kiszerelés. A Spéci additív termékcsalád túlzás nélkül állíthatom, hogy a Haldorado palettáján a legnépszerűbb adalékanyag. Sikerének titka, hogy nagyon széleskörű a felhasználhatósága. Egyaránt alkalmas boilik és pelletek ízesítésére, de sokan használják akár egyszerű főtt-magvak tovább aromásítására is, ezért népszerű a boilis pontyhorgászok között, de emellett ugyanúgy megtalálják benne a számításaikat a féderhorgászok is, hiszen tökéletesen alkalmas akár egy metódkosárba töltött pellet további ízesítésére. Amit az összetételükről érdemes tudni, hogy ezek nem csupán egy szintetikus aromák. Ezek között találhatóak olyanok, mint például az én nagy kedvencem a folyékony máj, ami konkrétan májkivonatot tartalmaz. De folytathatnám a sort a szúnyoglárva kivonattal, amelyben valójában itt úszkálnak a szúnyoglárva darabok. Ez a 13 tagú család fog bővülni ettől az évtől egy újabb változattal, ami egy nagyon édes, gyümölcsös, nagyon intenzív változat, ami a kiwi. Szeretnék még megosztani így a végére egy saját tapasztalatot is. Nem véletlenül lett az egész termékcsalád ilyen szép, gyönyörű zöld színű. Beszélhetnénk a pellető boilról, vagy akár az aromáról, mert ez nem csak a pontyhorgászatban eredményes. Nekünk nagyon bevált a nyári, meleg, forró napokon az amúrhorgászatban is. Erről több szép filmet is készítettünk, ezeket majd hamarosan bemutatjuk nektek. A nagy nyomásnak kitett pontyos tavak horgászata mellett nagy hangsúlyt fektetünk a természetes vizeken való horgászatra is, melyhez eddig is számos hatékony alternatívát kínáltunk, azonban ezt tovább bővítettük, melynek legújabb tagja a Hi-Vis Tiger. Ennél a csalinál kiemelt szerepet kapott a magas láthatóság, vizuális inger, hiszen hogy a nevében is benne van, High Visual. Egyszerűen lefordítva, ezt az ízesített és színezett csalit sokkal hamarabb észreveszi a hal, hiszen ha az etetésünk közelében keresgél, ezek az intenzív színek minél hamarabb kapást eredményezhetnek. 4 féle ízben és színben kerül forgalomba, melyek tagjai a nagyponty, az ananászbanán, a kiwi, illetve a mangó. Fontos megemlíteni, hogy ezek a csalik nem csak egy külső színezést kaptak,
hanem teljes keresztmetszetükben át van itatva ez az értékes aroma, illetve színvelük. Bátran ajánlom ezt a csalit olyan vadvizeken, ahol a hagyományos színezett csalikkal, a törpeharcsák véget nem tudunk sikeresek lenni, hiszen ezek a tigrismagyarok ellenállnak a kis ördögök támadásainak az olyan vadvizeken is, mint például a Kiskunsági csatorna. A csalik és csalogatóanyagok mellett nagyon nagy hangsúlyt fektetünk a különböző praktikus aprócikkek és kiegészítők fejlesztésére is. Ami itt látható, az a Spéci Metodik termékcsaládunk, ami előrekötött csalitüskés horogelőkékből áll. Az eddig elérhető változatok mellett kibővült a kínálat, és immár elérhető szakál nélküli horgokkal is ez az előkötött horogelőke, valamint monofil zsinóros változat is megtalálható a kínálatban. Ezek pontosan ugyanolyan hosszúságúra és ugyanolyan alapossággal vannak megkötve, mint ahogy mi is ezt elkészítenénk és használnánk, de hát ha készen rendelkezésre áll, akkor nem kell ugye kötözgetni. Nagyon fontos, hogy nem szeretném most részletesen elmondani, hogy melyik milyen méretekkel, csalitüskével és horoggal rendelkezik. Ezek a termékek adatlapjain részletesen is megtalálhatók, továbbá a csomagoláson is minden fontos adat rajta van. Természetesen féderkosarak terén is történtek fejlesztések, az első megtekintéséhez irány a Dunapart. A Haldorado Alcatraz egy teljesen új koncepciójú folyóvízi féderkosár. Kialakítása olyan, hogy a kézzel szinte összeroppanthatatlan acélháló körbeöleli az egész kosarat, csak itt fölül van rajta egy kis ablak, ahol a kosár töltését el lehet végezni. Ugye ezért is lett az a neve, hogy Alcatraz, mert ebből nincs menekvés. Hogy mikor tudjuk használt venni az ilyen koncepciójú féderkosárnak? Két fő csapásirány van, az egyik, az a ragasztott csontkukacccal történő márnahorgászat. Ugye, aki már pecázott, így azt tapasztalta, hogy a hagyományos alagút formájú folyóvízi kosarakból a ragasztott csontit viszonylag gyorsan kimossa a víz. Hiába van ilyenkor megragasztva a légylárva, a csalogató hatása tulajdonképpen villámgyorsan lezajlik, ahogy kimossa a Duna a mederfenéken a csonti gombócot. Ezzel a kosárral elhúzható, megnövelhető ez a csalogató idő, ugyanis ebesben lehet tömni a ragasztott csontit. Annyi a különbség, hogy ugye amikor feloldja a ragasztót a víz, akkor a csontik egyesével tudnak távozni ebből a kosárból, így a csalogató hatás folyamatos, de nem olyan gyors, mint az alagútkosaraknál tapasztalható. A másik nagyon fontos felhasználhatósági alternatíva az a céltudatos dunai nagyhalhorgászatoknál kerül előtérbe. Ekkor ugyanis nincs sok dobás, nincsen folyamatos csobogás, türelmesnek kell lenni, meg kell várni a később érkező nagytestű halakat. Az alagútkosarakba, ha ragacsosabbra kevertük az etetőanyagot, akkor az később mosta ki a Duna, de tulajdonképpen fél óránál, 40 percnél tovább nem volt olyan etetőanyag, ami benne maradt volna azokba a kosarakba. Ebbe, hogyha egy tapadósabb kaját beletömünk, akkor akár egy órán keresztül, vagy még tovább is képes csalogatóhatást kifejteni, ugyanis ebből nem tudja kimosni a szemcséket olyan könnyen a víz. Valamint akkor is hasznos ez, amikor a palás lukbőségét meghaladó méretű csalogatóanyagot, szemes takarmányt például, teszünk bele ebbe a kosárkába, hiszen azt szinte soha nem fogja tudni a Duna ebből kimosni. Illetve valamennyi régen, de lényegesen hosszabb lesz úgy a csalogató hatás. Ennek az a lényege, hogy ugye a nagytestű halak előbb figyelnek fel egy kupac kajára, egy kupac szemes takarmányra, mint mondjuk arra az egyre, ami mellett a mi horgunk van. Ha megtalálják ezt a gombócot, vagy ezt a kupac magvat, elkezdik ezt turkálni, megpróbálják megszerezni ebből a ketrecből ezeket a finom falatokat, ekkor már a spiccen jelzi a kapást nekünk a rendszer. Viszont ez nehezen megy nekik, úgyhogy felfigyelnek arra az egyetlen egy csalira, egyetlen egy szemre, ami a horgunk mellett van, és a következő pillanatban már kezdődhet is a halfárasztás. Ugye ez a tégletes kialakítás, valamint a kosár alján lévő megnövelt hosszúságú lemezcsavarok mind-mind a stabilitás szolgálják. Hogyha leér ez a kosár a mederfenékre, ezek a kapaszkodók
belemarnak tulajdonképpen a mederfenékbe, és fixálják ott a végszereléket, ezzel biztosítva a stabil csali felkínálást. Ahogy eddig minden folyóvízi kosarunk, ez is több méretben lesz elérhető. 115, 140, 170, 200, 240 és 270 grammos változatok lesznek elérhetők az Alcatraz kosárból. A folyóvízről most nyergeljünk át az állóvízi körülmények közé. Ami itt látható, az a Hal Dorado Feeding Method kosár, amely már az éleszeműek biztos kiszúrták, a Hal Dorado Method Flat Feeder kosárnak egy továbbfejlesztett változata. Ennek a létrejöttét az indokolta, hogy a Nemzetközi Method Feeder versenyszabályzat ettől az évtől már tiltja a pellet féderkosaras etetést. Nos, ezért került átalakításra a híres előd kosár, mégpedig úgy, hogy az oldalsó bordák megerősítése mellett kapott egy ilyen felső bordát is annak érdekében, hogy nagyobb legyen a befogadó képessége, nagy gombócot rá lehessen gyúrni, amelyet etetés céljából be lehet dobni. Ez jelen pillanatban 3 méretben található meg a kínálatban, ez a legkisebb, ez 30 grammos, a nagyobbak pedig 50 és 70 grammos, amellyel akár 100 méter fölötti precíz, pontos etetés is kivitelezhető. Ennél jobb alternatívát az etetés végrehajtására, amelyet a metód szabályzat is megenged, jelen pillanatban nem tudunk kínálni. Nem hiába használta ezt a kosarat a Method Freestyle világbajnokságon a magyar csapat. A végére maradt egy igazi kuriózum, amelyen Hal Dorado Deep Sonar névre hallgat. Ez a remek praktikus kis kiegészítő az előttünk elterülő víz mélységét hivatott megmutatni nekünk, mégpedig úgy, hogy ez a nehezék feszes zsinór esetén 1 másodperc alatt 1 métert süllyed. Így aztán könnyen és gyorsan meg tudjuk mérni vele a meghorgászandó helyünkön a vízmélységet. Azonban ennek az igazi különlegessége az, hogy ezt a csavart itt kilazítva, jól látható, hogy 8 darab fémlamellát tartalmaz, hogyha az összes benne van, akkor él az 1 másodperc alatt 1 méteres süllyedés, azonban annak érdekében, hogy részletesebben is tudjuk mérni a mélységet, mint méterre lebontva, ebből a lamellából ki tudunk venni, értelemszerűen, hogyha kiveszek belőle 4-et, akkor 1 másodperc alatt már csak fél métert fog süllyedni ez az eszköz. Így aztán a sekélyvizeket is rendkívül alaposan fel tudjuk térképezni, valamint, hogyha már az eredeti hangolás esetén megmértük méterre pontosan az előttünk elterülő víz mélységét, akkor, hogyha ezt így lecsökkentjük a súly mennyiségét, akkor az igazán kis gödröket és apróbb meder egyenetlenségeket is ki tudjuk ennek a segítségével mérni. Egy teljesen szokatlan, az eddigiektől jelentős mértékben eltérő termékcsalád bemutatása következik, de van az a mondás, hogy bátrak ki a szerencse, szóval mi belevágtunk, és egy olyan kozmetikai termékcsaládot szeretnék bemutatni, amely Tárnokiné Horváth Edina, a The Beauty magyar kozmetikai cég tulajdonosának és a Hal Dorado fejlesztő csapatának munkáját dicséri. Ezek a termékek olyan helyzetekre kínálnak megoldást, amelyekkel valószínűleg bár minden horgász találkozott, de nem tudta vagy nem találta meg eddig ezekre a jó megoldást. A termékek 2022. novemberében a Ponty Show-n mutatkoztak be elsőként, és döbbenten tapasztaltuk azt, hogy mennyire pozitív volt a horgászok fogadtatása és visszajelzése a későbbiek folyamán. A termékcsaládból, amelyek kiemelkednek, és ezek oszlopos tagjait képezik, azok a szagsemlegesítő folyadékok. Bizonyára mindenki járt már úgy, hogy a bekevert etetőanyag szaga, főleg mondjuk egy fermentik etetőanyagnál, vagy egy embutikos etetőanyagnál, hát némi túlzással elviselhetetlen egy idő után, és bármivel dörzsölte, bármivel kezelte, vagy mosta a kezét, annak a szaga nem akart csökkenni. Na most ezek a szagsemlegesítő folyadékok ebben garantáltan megoldást nyújtanak, ugyanis ezekkel bekenve, ezekkel a kezünket átdörzsölve szagtalanná válik a kezünk, és ha beülünk mondjuk az autóba, vagy hazamegyünk, akkor a kedvesünk nem akar kidobni a lakásból majd ezek után, mert végre elviselhető szagú lett a kezünk. Ez a termék, ez a szagsemlegesítő folyadék,
A dobozából kivéve így válik láthatóvá. A 60 ml folyadék mellett 5 darab préselt korongot is találunk, és már is megmutatom, hogyan kell ezt használatba venni. Ez egy rendkívül praktikus, általában előtte soha nem ismert termék. Ebből a kis korongból tulajdonképpen egy törlőkendőt fogok hamarosan képezni a folyadék segítségével. A folyadékot rá kell csepegtetni erre a kis korongra, és már látszódik, hogy miközben a folyadék átitatja, szépen megduzzad, átfordítva a másik oldalára, hogy oda is kerüljön a folyadékból. Nyilván minél többet kap, és minél intenzívebben adagoljuk rá a folyadékot, annál előbb fölpuhul. Így. És miután ez megdagadt, nincs más teendő, mint széthúzni. És elénk tárul egy praktikus kéztörlőkendő. Ezt még tovább nedvesíthetjük. Most már bátrabban lehet rá locsolgatni a folyadékot. És akkor ezzel áttörölgetjük a kezünket, annak minden zegzugos részét, és ez garantáltan elveszi a kellemetlen illatot. Minden mellett egyébként antibakteriális hatású, tehát fertőtlenít is, és egy nagyon kellemes illatot hagy a kezünkön. Belarapnék a kezembe legszívesebben ezt az aromát, vagy ezt az illatot szagolgatva, de mégsem túlságosan tolakodó. 2023-as újdonságokat bemutató filmünk vége felé járunk, hát a mai nap folyamán azért jó néhány etetőanyagot bekevertem én is, kézbe vettem, és azért volt némi szagkavalkád a kezemen, és ami nagyon fontos, hogy ezek között volt néhány olyan aroma is, amely befogta a kezemet. Ez a szagsemlegesítő folyadék nem csak, hogy eltünteti a kellemetlen, nem kívánatos szagokat, hanem a festékanyagok jelentős részét is nagyon gyorsan és hatékonyan eltávolítja. Tehát például a metózás során gyakran járunk úgy, hogy különböző piros vagy narancssárga aromákkal fújkáljuk a kosarat, és a végén hát úgy néz ki az ember a keze, mint egy télapóé. Na most ezek jelentős részét is nagyon gyorsan el tudja távolítani, tehát a metódféle horgászoknak is ajánlom. A korábban bemutatott termék nagy testvére a szagsemlegesítő testápoló szett, amely még több folyadékot, még nagyobb törlőkendőt és garantáltan hatékony megoldást kínál azoknak, akik mondjuk hosszabb túrára készülnek egy adott vízterületre, és nem tudják megoldani az adott részen a tisztálkodást, nem tudnak magyarul fürödni. Na most nyilván a fürdés semmi sem helyettesíti, de hát amikor az ember mondjuk 5-7 napig van a Dunaparton, mondjuk ősszel vagy télen, akkor nem biztos, hogy szívesen budjan meg a Duna vizében, vagy bármelyik természetes nagy vízterületünknek a vizében. Szóval ekkor nagyon jó szolgálatot tehet ez a készítmény, amelyel a testünket, a hajlatainkat áttörölve szintén fertőtleníthetjük, illetve tisztíthatjuk ezeket a részeket, és újra egy friss, kellemes érzetet ad a testünknek. A választékban találunk még kézkrémet, amely a hagyományos kézkrémekkel ellentétben horgászat közben is használható, ugyanis én eddig azért nem mertem horgászat közben bármilyen egyéb, akármilyen jó minőségű kézkrémet is használni, mert mindig attól féltem, hogy mi van, hogyha megfogom ezzel a kézkrémes kezemmel a csalit, ezt megérezvén a hal, ettől elmenekül. Na most nyilván nem alaptalan az aggodalma a horgászoknak, mert a hagyományos szintetikus alapú kézkrémek, hát finoman szólva sem halbarátok, ellentétben ezzel, amely 100%-ban természetes összetevőket tartalmaz, és horgászat közben is használható, tehát hogyha kiszáradt a kezünk, kifújta a szél, stb. Ezzel bekenve hidratálhatjuk azt. A következő nagyon érdekes és hasznos termék az a Seb Doktor. Sajnos előfordulhat horgászat közben, hogy megsérülünk, véletlen a kezünket késsel megvágjuk, vagy a horog megszúrja, vagy lehorzsoljuk valamelyik testrészünket, akkor ez a készítmény jó szolgálatot tehet, ugyanis fertőtlenít és rendkívüli mértékben felgyorsítja a sebgyógyulásnak a folyamatát. Ugyanilyen jó hatással bír a következő készítmény, amely neve Ajak Doktor. Ez kifejezetten jó hatással van a kiszáradt, repedezett, sérült ajakra, annak a gyógyítási folyamatát szintén felgyorsítja.
Ha már férfiaknak szánt kozmetikumokról van szó, akkor úgy gondolom, hogy nem maradhatott ki a sorból a borotválkozás utáni arcbalzsam sem. Jó magam egyébként nagyon érzékeny bőrrel vagyok megáldva, így akármit tényleg nem kenek magamra, egy jó tesztalany vagyok, jó vagy rossz, Edina erről másként vélekedne. Szóval kezembe akadt ez a borotválkozás utáni arcbalzsam, amely úgy gondolom, hogy messze felülmúlja az általam eddig használt nagynevű elődöket, sokkal jobb a hatásfoka, és nagyon szívesen használom. Jó szívvel ajánlom ezt is, hiszen ez is egy 100%-ban természetes alapanyagokból készült készítmény. Az autóba betett vizes haltartó vagy merítő háló szaga, hát az még tud kellemetlenséget okozni a hazafelé vezető úton. Nyilván ezt semlegesíteni még nem tudjuk, de az illatát, azt a kellemetlen szagot, amit ezek keltenek, valamelyest tudjuk mérsékelni és el tudjuk nyomni olyan autóillatosítókkal, amelyek kedvenc horgász aromáinkhoz kötődnek, és így került a repertoárba az itt látható 4 autóillatosító. Ezek az illatok a mangó, narancshéj, kókusz és tropikál. A Haldorado Fishing Care termékek sora azonban ezzel még nem ért véget. Tavasszal és nyár elején újabb hasznos, a palettába tökéletesen passzoló termékekkel jelentkezünk majd. Azt gondolom, hogy ez idáig is feltűnhetett a nézőinknek, hogy egy vadonatúj ruházatot viselünk. Ezt szeretnénk most egy kicsit részletesebben is bemutatni, hiszen számos olyan újdonsággal, ruházati kiegészítővel lépünk piacra a 2023-as évben, ami hiánypótló a palettánkon, és eddig még csak hasonlóval sem találkozhattatok. Kezdjük azzal, ami már eddig is képbe volt, az UV-álló pólóval. Ez egy hosszú ujjú változat, ami UPF 50 napvédelmi szinten rendelkezik, tehát garantáltan megóvja a viselőjét a káros UV-sugárzástól, illetve a kellemetlen leégéstől. Ez egyrészt megtalálható lesz ebben a kék színű, hullámmintás változatban, illetve a Gáboron látható szürkés színvilágú verzióban. A dizájn tekintve a hosszújú pólók igényes kiegészítői, ezek a nagyméretű Haldorado logók, illetve a hátoldalon is végigfutó Haldorado Fishing felirat, illetve ez a Sun Protection embléma. Ennek mind dizájnban, mind pedig praktikumban tökéletes kiegészítői az UV kalap, ez az UV álló nyaksál, valamint ez az UV álló kesztyű, ami egészen a csukló fölé elér, tehát még akkor sem kell aggódnunk, hogy leég itt egy bizonyos felületen a bőrünk, hogyha fölcsúszik a hosszú ujjú pólónk ujja, illetve, ami szintén említést érdemel a kesztyű kapcsán, hogy egy ilyen pikkely mintára emlékeztető csúszásgátló bevonat, ami azt a célt szolgálja, hogy a bot még véletlenül se tudjon megcsúszni a kezünkben, akkor sem, hogyha nedves a kesztyünk. Ruhakollekciónk újdonságai között további kesztyűk is helyet kaptak. Ezek közül hadd mutassam be a személyes kedvencemet, amely nem más, mint egy Feder Team dobó új. Ez is a Feder Team változatban. Korábban egyébként ez Carp Team változatban volt eddig elérhető. És szándékosan azt a használt dobó újat hoztam magammal erre a bemutatóra, amit közel fél éve használok. Egyébként elképesztő, hogy hát ha jól megnézzük, a használatnak némi túlzásra legkisebb nyoma sem tapasztalható vagy látható rajta, és nem azért, mert nem használom, vagy kikímélem, szó nincs erről, tehát apait, anyait beleadva dobom a végszeléket a lehet legtávolabbra, és használom ezt a kesztyűt, és mind a mai napig tökéletesen bírja. Nagyon szeretem. És ami nagyon fontos, hogy a keménysége, vagy inkább a puhasága pont optimális ahhoz, hogy még érezzük a dobó zsinort, érezzük a dobó előkét, de mégsem vágja be az ujjunkat. Az én kedvencem az újdonságaink közül ez a fekete színű Haldorado Predator kesztyű lett, amelynek a prototípusát magammal tudtam vinni egy őszi harcsás túrámra, ami hála az égnek nagyon jól sikerült, és számos gyönyörű harcsával sikerült felavatnom. Akkor megtapasztaltam, hogy nagyon hasznos kiegészítő a harcsák kiemelésénél, amikor bizony bele kellett nyúlni a szájukba, stabilan megmarkolni az alsó ajkukat, és úgy a partra húzni őket. A kesztyű tenyér része teljes egészében egy ilyen gumírozott bevonatot kapott, amit Haldorado logók alkotnak,
és ezen a bevonaton egyetlen egyszer sem tudtak átszúrni a gerebenfogak, valamint itt a hüvelykúj és a mutatóúj résznél ebben a kis hajlatban egy extra erősítés is került a kesztyűre. Van még itt továbbá egy tetszetős dizájnelem, ami teljessé teszi a kesztyűt, ez pedig ez a feliratos fekete tépőzár a csukló részen. Ha már van nyári kesztyűnk, akkor miért ne lenne téli kesztyűnk is? Próbáltuk ebből is kiválasztani a legpraktikusabbat és a horgászat szempontjából a leghasznosabbat. Ezért egy garantáltan meleg, de ugyanakkor mégis a kezet nem gátoló, a mozgást, a horgászat közbeni aktivitást nem gátoló kesztyűt választottunk, amelyek ráadásul az újvégei lepattinthatók, és a lepattintott újvégek azok nem tépőzárral rögzülnek a visszahajtott részhez, hanem egy mágnessel. Az így szabaddá vált ujjakkal lehet csalizni, a zsinolt megfogni, dobni, majd utána gyorsan visszabújtatni őket a meleg részre, és folytatódhat a horgászat. Kellően hosszú, védi a csuklórészt, mi kell még a horgászat során. Bízunk benne, hogy az itt bemutatott Haldorado 2023 évi újdonságok között ti is megtaláljátok azokat, amelyek még eredményesebbé tehetik a horgászatotokat, és akár életetek legnagyobb fogásaihoz is hozzásegíthetnek. Mit is kívánhatnánk így a film végén? Horgászatok minél többet, élvezzétek annak minden percét!